a búcsúzással kötünk együtt minden évben hagyományosan, eljött hozzánk és megtisztelt bennünket. Igaz, az időjárás az ebben az évben elég furcsa volt velünk, a szélsőségeit mutatta, hol hideg volt, nagyon hideg volt, hol szakadt az eső, ma meg nagyon jó idő van. De én ezért imádkoztam egész héten, hogy inkább meleg legyen, nehogy elmossa az eső a rendezvényünket. A minap korán reggel az egyik nagycsoportos kislánnyal beszélgetve az ölembe ült, és mondja, hogy ők tavaly a Balatonon nyaraltak. És az egy hétből, amit előre terveztek, nem egy hét lett, hanem 2 hét. De úgy érezte, mintha nem is lettek volna lenn a Balatonon. Mintha nem is lett volna nyaralás. Azt mesélte, hogy az édesanyja azt mondta neki, hogy ez azért volt, mert általában ami jó, az nagyon gyorsan eltelik. Az óvodába a felnőttekkel beszélgetve mi is így gondoltuk, hogy ez az év nagyon-nagyon gyorsan eltelt, azért, mert nagyon-nagyon-nagyon sok jó volt benne. Volt más is, ami megerősített bennünket, de nagyon sok jó volt, ami a gyerekekkel együtt, a mindennapokban, a varázslatok, a csodaszép pillanatok, és önökkel, felnőttekkel, a játszónapok. Kitartottak mellettünk az évzáró családi napunkon, ami a játszónapokat zárja. És most köszönöm meg önöknek, hogy mi nagyon idegesek voltunk, és nagyon tartottunk attól, hogy elmossa az egész rendezvényt, és nagyon köszönjük azoknak a szülőknek, akik azt mondták, hogy na bum, hát ilyen még nem volt. És akkor mi van? A gyerekek mehetnek a pocsolyába. Köszönjük a támogatásukat, nagyon-nagyon-nagyon jól esett. Fény vagy, te is, lóbog hát, melegíts és éges. Hinned kell, hogy a világ, te veled is ékes. Ezek Tóth Árpád szavai, és hiszem, hogy az óvodánk minden egyes kis óvodása külön kis lobogó fény a számunkra. Külön kis fényforrás saját adottságokkal és képességekkel. Nekünk minden kis egyéniség önmagáért szeretni való. Velük minden nap egy varázslat, hiszen mindig tudnak újat mondani és tenni, amivel meglepnek bennünket. Néha igaz résen kell lennünk. Kedves szülők, ez a varázslat most csak is az önöké lesz nyáron. És azt hiszem, hogy az önök kis lobogó fényforrása rengeteg varázslatos, csodálatos percet tartogat az önök számára. Azt kívánom, hogy nagyon tartalmasan teljen a napuk. És már nem az első évzárót és nem az első ünnepséget tartom, de mindig lányos zavaromban van, amiről elfeledkezem, a meghívott vendégeinket köszönteni, és örülök, hogy itt vannak, és együtt ünnepelnek velünk ezen a nagyon-nagyon szép napon. Csernyi Vilmos alpolgármester urat köszöntöm, iskolánk igazgatóját, Csuppon István urat, és amire szerintem nagyon-nagyon kíváncsiak voltak a szülők, a tanítónénikre, Jolikát és Dóra nénit. És örülök, hogy itt vannak, és láthatják a gyerekeinket a nagycsoportosoknak az utolsó ünnepi napon. Engedjék meg, hogy csak nagyon-nagyon röviden pár szóval köszöntse az alpolgármester úr, aki még így ünnepségen nálunk csak szabadidőben vett részt, még nem volt. Örülök, hogy itt van velünk. Köszönöm. Felence város polgármestere és képviselőtestülete nevében köszöntöm a ünnepség valamennyi résztvevőit, természetesen elsősorban a gyermekeket, akik a Meseliget óvodába járva, azt gondolom, hogy a Meseliget csak meseországban lehet, és meseországban csak varázslatos lehet az élet, és azt kívánom nekük, hogy függetlenül attól, hogy milyen iskolába járnak, az életük pózai legyen egész életük varázslatos. A szülőktől azt szeretném kérni, hogy bár lesz a nyáron, úgy tudom, folyamatosan, vagy itt, vagy a másik település részen óvodai szolgáltatás, próbáljanak minél több időt szakítani a gyermekeikre, legyenek velük minél többet együtt, mert a legdrágában adhatnak önmaguk, illetve a rájuk szánt időt. A óvoda pedagógusoknak pedig köszönöm az egész éves áldozatos munkát, ezt már nem hivatalból, nem a megbízás gyanán, gyakorló nagypapaként tudom, hogy milyen nehéz ez a munka. Tavaly a családom, a lányom 2 óvodás gyermekével nálunk nyaralást végzett, és 3 nap alatt 4 kilót fogytam.
Úgyhogy ennyit az áldozatos munkáról. Kívánom, hogy legyen szép nyaruk, tudjanak felkészülni az új tanévre, és nem tudom, hogy pedagógus nap alkalmából, a nemrég volt pedagógus nap alkalmából, szerény ajándékként egy néhány sort Váci Mihálytól az Eső homokra című költeményből szeretnék átadni, amely így szól. Osztani magad, hogy sokasodjál, kicsikhez hajolni, hogy magasodjál, hallgatni őket, hogy tudd a világot, róluk beszélni, ha szólsz a világot. Széjjel szóródni, eső a homokra, sivatagni reménytelen dologra, s ha nyár se lesz tőled, táj se zölded, kutakká gyűjt a mély, soká isznak belőled. Kívánom, hogyha óvodás neveltjeikkel felnőttként, nagyemberként találkoznak, sokszor éljék át ezt a felemelő érzést. Köszönöm. Köszönöm szépen a kedves szavakat, és tudjuk, hogy milyen felemelő érzés ez, amikor találkozunk a felnőtt volt óvodásainkkal. Most pedig már ott állnak a kicsi kis békáink, akik nagyon készülnek, a szivárványcsoportosok, utána a Katica csoportosok, majd a pillangó csoportosok, és azután következnek a sülisek. Kérem, fogadják őket nagy szeretettel, és sok-sok tapssal. Köszönöm szépen!